Ma egy ügyfelünknél vagyunk, akinek egy vendégháza van vidéken. A hővisszanyerő szellőztető egységeinknek köszönhetően az ügyfél távolról is tud szellőztetni, el tudja távolítani a párásodást, valamint meg tudja oldani a zaj problémát is. Például a most hallható kutyazaját. Szénszűrőink vannak, amelyek még a port is képesek megtisztítani. A port és minden más szennyeződést minőségi szűrőkön keresztül szűrjük ki. A megnövekedett páratartalom miatt a DC40 HRV változatot választottuk, amely kiváló megoldás a nedvesség eltávolítására. Itt 3 szoba van, és mindegyikben egy-egy hővisszanyerő szellőztető egység működik, amelyek mind függetlenek egymástól. Most szeretném megmutatni, hogyan működik a telepítés. Jöjjenek velem! Tak se pojďte se mnou podívat.